Sziasztok, itt Attila, ez pedig a Gamehalom csatorna Chernobylite sorozatának nagy eséllyel utolsó része, a 29. rész, ha minden igaz, és a rajtaütéssel fogunk foglalkozni. Adjunk is neki. Ezt a beszélgetést már javarészt láttuk, de szeretném egyben megtartani. I know we can do this. We have to do this. It's the only way we can find Tatjana and end NAR. Mousy, you're talking about Igen, összes információ megvan, összes felszerelést megszereztük, egy emberrel kevesebbünk van, ennyi, de amúgy jó kapcsolatban vagyunk a csapat jó részével. Ha minden igaz, Mihállel, Olivierrel és Olgával is jó kapcsolatban vagyunk, Saskának köszönhetően. Mert az ő döntéseinél mindig valaki más beleszólt, hogy ne, Igor, léci, ne. Igen, már azonosítottuk, már vagy 3-szor is azonosítottuk. Tetszik amúgy, hogy így összefoglalják a történetet. He experimented on himself with Chernobylite and ended up with great power. He's strong, one of the strongest. But we can beat him. Together. Do you know what NAR is actually doing at the power plant? Why is it so important? And what does it have to do with Tatiana? NAR wants to create a permanent wormhole to the Chernobylite world and get to its source. Tatiana's abilities are needed to support the space-time bridge. It's hard to know what happens if they succeed. But what they're doing is unbelievably risky. They could unleash something horrific on this world, or become unstoppable themselves. But we're never going to know the outcome. Because we're going to stop them. I like the pep talk, Professor. I think you even gave me a bit of a job. But do we have the right tools for the job? Szerintem igen. We've got everything we need to infiltrate the power plant. Igen. This is much bigger than anything any of us has done before. Mindenünk megvan. This is your chance. Nincs meg minden ember. You know how I feel. The Red King must be stopped at all costs, Mousy. Gyerünk. I'm in. Gyerünk, Mihály. But I'm going to end it for my brother in arms. For Anton. Let's do this. Whatever it takes to protect my people and drive NAR out, I'm on board. You think I'm gonna back out now and miss the best part? Fuck no. I'm with you, Igor. Yes. I appreciate your trust. We can't count on the element of surprise, but we know enough about NAR's vulnerabilities to make this work. Time and again, NAR has shown they would rather capture than kill me. We can use this to our advantage. Szerintem a döntéseink alapján nem tudunk számítani a meglepetés erejére. Mert túl nyitottak voltunk a támadásra. Any takers? I'll do it. I have no problem posing as an NAR officer. My hand is still giving me trouble, but I can deal with it. You're not seriously thinking about going without me? I'm a blast at parties. Ask anyone. Legkézenfogva vetőbb választás a katonai múltja miatt. Talán éppen az őrültre van szükség. Oliviert szeretném magam mellett lehetőség szerint, viszont szerintem kémként Olivier az, aki tud működni. Szóval Mihályt választjuk erre a feladatra. Ja, vihetnék 2 darab embert erre. Aha. Nem választunk senkit. És akkor így van értem az 5 tagnak. Igen. Ez a feladat Tarakani. Wouldn't call myself a black hat, but I know enough. As long as we don't get into serious stuff, I should do fine. Nem, az Tarakan lesz. Someone to cover our asses in case we end up in the shit. Someone who can take down a target from a distance, or at least create a diversion. My shooting's impaired since I injured my hand, but I can manage. What's there to consider? I'm your gal, Igor. Igen. Olga. Last but not least, a spy. I want someone to monitor NAR activities and keep us informed about their moves.
I've been watching these assholes fight the reflection for years. I know how they think. I'm your guy. I know the power plant like a boy knows the woods behind his house. Let me take care of it. Olivier nem jelentkezett erre a feladatra. Oké. Azt fogjuk csinálni. Mihályt fogjuk választani erre. És... Mihályt fogjuk választani, hogy ő legyen a kém, és Olivier fogja hozni a izéket. A bevezetést minket, tehát ő visz minket be. Ezt most kivágom viszont nektek. Na, így. Igen. Egyel több emberünk van egy kémünk, van robbanószer az ajtóhoz. Szerintem jók vagyunk. Kár, hogy Saska lelépett. Mindegy. Szerintem rendben vagyunk. Az a baj... Wow! Wow, erre nem számítottam. Az a baj, Saskát nem tudjuk sehogy se hozni, mert ha a küldetést nem csináljuk meg vele, akkor nincs még egy ruhánk. Ha megcsináljuk a küldetést vele, akkor elmegy, mert rossz kapcsolatban leszünk vele. Kivéve, hogyha Mihályllal leszünk rossz kapcsolatban. De nem akarom tönkretenni egy másikkal a kapcsolatomat egy hülye döntés miatt. Felrobbantani valami random embert. Az kiderül, hogy a izé lenne a bátyja az. Every decision you made during this mission lies before you. Revisit your choices and change them at your will. Ponder your mistakes and make them right. Finish your mission and find me, Igor. Aha. Aha. Ezek mind a rajtaütésen az eddigi döntéseink, hogy nekem végigjátszanunk az egészet. Itt, ha minden igaz, nyugodtan mentünk be. Igen. Ezzel rendben vagyunk. Itt hackelést választottunk. Semmi gond nélkül. És itt akadtunk meg. Igen. Innentől. Nice. Nem kell végigjátszanunk az egészet újra. What? Lol. Most kihagytuk ezt az átjáratot úgy, hogy Olivier él. Ez egy... Ja nem. Most lesz a izé. Aha, jó, oké, akkor nincs baj. Akkor tényleg innen folytatódik. Tudjuk, hogy itt az ajtón nem tudtunk keresztül menni. Keep your head down, Igor. There's a fucking sniper on the building above you. Stop yelling! How do you know? Picked it up on the radio. They haven't made you yet, but if you trigger the alarm, they'll come down on you like a swarm of Katyushas. Damn! If I force the lock, it'll trigger the alarm. This will be tough. I can try to remotely unlock the door without tripping the alarm, but no guarantees. You'll have to move very quickly, Mousy. Well, you put that guy on the platform to sleep, and you can make as much noise as you want. The lock is wired to the alarm system, but Sashko's charges will destroy both the lock and the trigger mechanism. I should be fine. Igen, ez jó lesz. Megölöd a csendben átégeted az árat. Igen, ez kell nekünk. Az eszköz. Saskónak az ilyen robbanó cucca. Égető. Ennyi. És ezen keresztül is jöttünk egy újabb eszközzel. Nagyon jók vagyunk. Eddig, anélkül, hogy tudnák, hogy itt vagyunk, úgy mentünk keresztül. The way to the Ark should be easy. What the fuck? The electronics are sizzling as if they're going to explode. That's to be expected, Mousy. The power plant's electrical system is antiquated, falling apart. We should find a way to short-circuit the power. I have access to the circuit board. Perhaps I can cut power to the nearest corridor. Have you been listening, Mousy?
I can turn off the entire sector remotely, no problem. I'll only leave the light on at your location. I can't shoot the switchboard, can I? I would have to go there in person, which would almost certainly compromise my position. I'll be out of the game after that. Nem, lekapcsoljuk az áramot. Hagyjuk, hogy a technikus gondoskodjon erről. Today, the darkness is our friend, Mousy. You're completely now safe. Ennyi. Le tudtuk volna mi is kapcsolni, de annak biztos, hogy lett volna valami plusz hatása. Várj már, Olivier. Lol. Valami szerintem történt. Elvesztettük Oliviert. Nagyon gyanúsan tűnt el, szóval szerintem valami itt van. De sokat kell haladnunk. Füst is van egyébként, olyan, mint valami gáz lenne. Édes Istenem, de hosszú az a folyosó. Ó, de megjöttem. Bevárt minket. Elteleportált. Most látunk viszont embert mozogni előttünk. Nem tudom, hogy a játék miért küzd annyira, hogy ne mozogjanak. Lehet csak spórolni akartak az idővel. Step very fucking lightly now, Igor. The place is swarming with those cocksuckers. NAR has beefed up security around ARC for some reason. Either they're preparing for something, or you're walking straight into a goddamn trap. Saskó lehet elárult minket? I'm in the Golden Corridor. It looks like NAR beefed up security after our little escapade. Not unexpected. Igen. Don't be a fool, Igor. Let me take care of it. If I can take them all down silently, they'll be dead before they know what hit them. Nice. We have to convince NAR that we're their contractors. That's our ticket inside. Lehet, hogy ez rossz döntés lesz, viszont azt hiszem meg tudjuk próbálni újra ezt a küldetést akkor még, hogyha elrontaná ez az álcás dolog. De bízok Olivierben. És a lövöldözés szerintem fel kell tenni a gyanút. Let's try the prisoner escort charade. Just act bored. Stop right there. I don't recognize you, soldier. We quell the storm? And ride the thunder. Igen, a jelszó. Progress, Private. Tényleg a jelszó. Erről meg is feledkeztem, hogy megvan a jelszónk. Ó, easy. Hát így akkor biztosabb az átjutás. Kár, hogy nem mondta Olivier egyébként, hogy használhatjuk a jelszót. Most, hogyha megkérdezik. Teljesen jó. Simán tudunk előre haladni. Eddig nagyon jól állunk. Az áramkimaradásos dolog egy picit érdekes volt, mondjuk, mert lehet, hogy ez gyanús nekik. Hogy állunk itt? We need to get past these scientists. I can help, Igor. You don't need sniper cover at this point anyway. I'll come closer and see if I can stir up some trouble and get the scientists to evacuate. Then I'll clear the area if necessary. The Brainiacs have their own dedicated comms. I could put my fabulous acting skills to work and tell them to fuck off, but it's a two-man job. The great Ratcatcher has smiled upon you today. I can help. They're not soldiers. They won't buy our fairy tale. If we don't come up with something convincing, they'll sound the alarm the moment they see us. Próbáljuk meg elsurranni akár a szellemek az éjszakában. A technikusom segítségét kellene kérnem. Olgát azt tökre nem használjuk ki, de szerintem jók vagyunk itt a kémterben. Tarakan, I like your thinking. Sounds good, Mousy. It shouldn't take long to hack the comms. Attention! Pneumonia! Achtung! The reactor's about to explode! Run for your lives, everyone! What kind of nonsense is this? The reactor cannot Fuck it, Anatoly. A break is a break.
The break is a break. Nice. Bejutottunk abszolút probléma nélkül. Nagyon jó. És csak az a kérdés, hogy hol van Tatjana. These old ventilation ducts will take me straight to the Ark. Itt vannak nyersanyagok. Inkább ezt vegyük elő. What the hell is this? Was it here before? Looks like some sci-fi fucking movie prop. The door is trapped. Touch it, and I'll spend my last moments on Earth convulsing on the dirty floor. This door wasn't supposed to be here. Mousy, the ventilation duct should not be secured. The Rat King is watching and waiting. I can feel it. The main generator's in sight. If I sabotage it, you'll have a few moments before the backup comes online. Wait, Igor. Remember the map you borrowed from that fucker Semenov? It shows another way in. Guess it was worth it in the end, huh? Lekapcsolod az áramellátást. Alternatív átjárót használod, te magad nyitott ki az ajtókat. Térkép. Mi van, hogyha a térképnél megint van egy... Nem, szerintem ez a térkép ez hasznos lehet. Your plan sounds reasonable, Mikhail. Do it. The doors are behind you, Igor. Cut through the crap on the other side, and you'll find a nice, fat ventilation duct. Climb up in there, and it'll take you straight to the Ark. Igen. Ezért van ez a szoba itt. Inkább ez. Próbálom a lehető legjobban anélkül, hogy felhívnánk magunkra a figyelmet. Hűha, azt hogy tartottad a fejed? Így rakta le. Így rakta le. Nézzétek már, hogy kúszik. Szerintem teleportált egyet, hogy ne lássuk kimászni. Eddig jók vagyunk, megint még mindig. Chernobylite az így, hogy itt vannak. Computer processor. Van szörny. Van további szörny. Várjatok meg, mielőtt tovább megyünk. Körbe kukkantok, hát ha van itt még valami. Revolver lőszer. Nem mint a nyers lőszerekből olyan sok szükségünk lenne amúgy. Ja, reméljük. Erre kell menni? Vagy nem erre. Jó, Oliver, miért állsz itt? Erre kell mennünk. Nézzétek, itt van egy zárrendszer megint csak. So this is the heart of darkness. Just as menacing as I imagined it to be. I will gladly burn it all to the ground. The NAR will track me down afterwards, but I don't care. I have reached my destination, Igor. This place is one big fucking trap and totally off grid. The only way to open it from where you are is to crash the whole system. Unless you have some explosives. The Ark is just outside. Kinyitod a kaput. Fel tudnánk áldozni Tarakant. Próbáljuk meg mi. Okay. Let's try it. Próbáljuk meg mi. Mi lesz ebből? LOL? What's wrong with you, Igor? How foolish can you be? How did you not see this coming? Your companion's fate has been sealed in this timeline. The least you can do is consider what led to this. Nincs több lőszerem.
We need to keep going. Wow. Csak sikerült kinyírnom. Oké. Vissza tudok így menni? Meg kell találnod engem. Már túl késő teljesen visszafordulni, ezt nem akarom, hogy túl késő legyen teljesen visszafordulni. Vissza akarok menni és módosítani a döntéseimet, mert tudom, hogy változtathatunk ezen a szituáción. Oké, melyik az aktuális ellenőrző pont? Oké, hogyha ide visszamegyek. Vissza akarok menni oda, tudjátok, ahol a döntéseinken tudunk módosítani. Ahhoz viszont meg kell halnom a szörnyeknek. Azt hittem, utána tudok egy ilyen vissza a féregjáraton keresztüli bemenetelt csinálni, de nem. Tatjana azt mondja, hogy enyém, meg kell találnod engem. Oké, hol vagyunk? Ja, itt vagyunk a szörnyes résznél. Jó, ez easy. Oké. Kinyitod a kaput, megpróbáljuk mi. Ha jól sejtem, elegendő annyit módosítanunk, hogy Olga lövi le a mesterlövészt a tetőn. What's wrong with you, Igor? How foolish can you be? How did you not see this coming? Your companion's fate has been sealed in this timeline. Amúgy elég vicc amúgy, hogy így leölik itt az Olivért. Tehát alapvetőleg én úgy gondoltam, ez a szituáció úgy fog kinézni, kinyitod a kaput, kinyílik az összes, és elkezditek lőni őket. Te ki vagy? Te ki vagy? Ez ki? Az ki? Oh. Lol. Nem tudtam, hogy ilyenünk is van. Nem. Szeretnék meghalni játék. Tudom, hogy ez olyan nem kánon hozzáállás, de ha már ilyen lehetőségeim vannak, hogy újra kezdjem a főküldetést és módosítgassam, akkor szeretnék meghalni. Remélem az adrenalint nem veszítjük el. Bár mondjuk cuccot veszíteni fogunk, de abszolút nem érdekel, ameddig nem a lézerpuska. Lehet, csak vissza kéne töltenem az időt, az kész. Jó, igen, azzal nincs probléma, elvesztettük a helyzet. Tudjátok, csak visszatöltöm. Kész, ez kell nekünk, ez. Így. És végigjátszom odáig, ahol előbb tartottunk, csak módosítok egy-két döntésem. Oké. Szóval itt vagyunk újra a küldetésen, és arra jöttem rá, hogy nem kell megváltoztatnom az összes döntést, egy döntést kell megváltoztatnunk. Szerintem. Igen. Igen. Elektronik nem, megölöd nem. Átégeted az árat. Igen. Emlékeztek, amikor még mielőtt a térkép segítségével átmentünk egy másik bejárathoz? Akkor Olga mondta, hogy ki tudja nyitni, és mivel nincs szükség rá, így mint mesterlövész, így mindegy, hogy ott, hogy ő csinálja el vagy sem. És na ennyi. És ha ki tudjuk ott nyitni, akkor igazából nem kell itt ez a zárobbantás nekünk.
just about... What the fuck? The electronics are sizzling as if they're going to explode. That's to be expected, Thong. The reactor's about to explode! Run for your lives, everyone! Ez a Mihálynak ez a terve, meg az előadásmódja. Ez kb. Olyan, mint a D&D-znétek, valakinek van egy nagyon jó ötlete, és dob egy 3-at. Vagy valami hasonlót. De te meg úgy vagy vele, mint így Dungeon Master, tudjátok, játékos mester, hogy így itt lehet, hogy nem kéne hagyni őket, hogy ne sikerüljen nekik, szóval sikerül, de mégis olyan nevetséges módon sikerül. Na szóval szerintem itt ez. Ez szerintem itt tudunk módosítani rajta, hogy jobb legyen. Olga meg tudja szerintem oldani. Mousy, the ventilation duct should not be secured. The Rat King is watching and waiting. I can feel it. The main generator's in sight. If I sabotage it, you'll have a few moments before the backup comes online. Wait, Igor. Remember the map you borrowed from that fucker Semenov? It shows another way in. Guess it was worth it in the end, huh? Az áram lekapcsolását. Azt fogjuk megpróbálni. All right, Olga. Do it. Fingers crossed, Igor. Remélem Olgának nem lesz baja. Remélem Olgának nem lett baja. God damn you, Igor. You and your suicide mission. I'm bleeding like a slaughtered pig. Olga! What's going on? Talk to me! All I see is blood. Oh shit, I think I'm dying. Hold on, Olga! Don't give up! Ugyanitt kötünk ki! Just finish the mission. Don't screw this up, Kumanuk. Olga! Oh, jeez! Olga, can you hear me? Are you seeing those creatures? Oh, no, I might be able to... Oké. Halljunk meg. Halljunk meg. Változtassuk meg a múltat. Még mindig hiányzik egy ilyen történés amúgy. These events have not happened yet as the future is not predetermined. Come back later, Igor. De ez mi itt vajon? Olyan, mint hogyha Kozlov tábornokkal lenne amúgy. De mivel kivégezzük, így aztán ugye nem lesz ott. Ez nem tud megtörténni, furcsa. Itt is, mintha itt lenne valami. Van hely neki. Na mindegy. Igen, menjünk. De nem akar ez az utolsó küldetés úgy összejönni, hogy nem hal meg senki. Saskát egyébként, hogyha ő halna meg, nem zavarna, de mivel nincs nálunk. Jaj. Lol, megint végig kéne beszélgetnem vele. Jaj, nem már. Oké, jó, távozz, megértettem. Sú. Nagyon jó. Az adrenalin cuccunk az megmarad ilyenkor, vagy ezt elhasználja? Ezt elhasználja, mint hogy az alkánk is megsemmisült, ugye? Kell az alkán, nekem nem feltétlenül. Ez a küldetés nem akar összejönni. Viszont lőszer nem lenne rossz, ha lenne. Így nem rossz azért, hogyha van nálunk egy pár. Na. Akkor nyomjuk ezt újra végig. Oké, itt vagyunk újra ennél a pontnál. Revisit your choices and change them at your will. Ponder your mistakes and make them right. Finish your mission and find me, Igor. Oké, nézzük, mennyi út van. Van itt még egy, igen, itt van még egy. És itt van még egy, de itt hal meg Olga, nem?
Amúgy nem sok kéne. Nagyon kevés kéne, hogy be tudjunk hatolni, anélkül, hogy bármi probléma legyen. Oké, figyeljetek, itt az ajtó. Itt az ajtón, tudunk módosítani az ajtón. You used Sashko's explosives to blow open the door to the power plant. Ja, hogy így rak minket ide-vissza, jó? Hát akkor ennyi erővel vissza is tölthetem a játékot. Oh, jeez. Annyira sokat kell... Annyira sokat kell nyomkodni, hogyha meghalok, hogy inkább visszatöltöm a játékot a fenébe. Oké, van egy mesterlövész. Igen. Meg szerintem az kéne... A mesterlövészt elintézzük. Olgával. Megnézzük, hogy az milyen lesz. Mert Olga nem csinál semmit. És ha meg az utolsó feladattal csinálunk valamit, akkor meg meghal. És így ki tudja nyitni az ajtót. Ja, de a riasztó beindul. Aha. We're safe, at least for now. These tunnels just I've about make a taught you how to beeline to change the past reactor. events. From It's there, time to use the that way to the knowledge ark should again. be easy. Try, fail, learn, repeat. Nem. Aha, így van értelme viszont nem visszatölteni az időt, hanem csak megváltoztatni a történést. Ez jobb, mert a robbanószerünk megvan. Szóval, ha a robbanószerünk megvan, itt elzavartuk a tudósokat, ez a pont. Your sniper cut the power, allowing you to bypass the security door. Unfortunately, he was caught by NAR. Elfogták, én azt hittem meghalt. Ezt szeretnénk megváltoztatni. És innentől kezdve rendben leszünk. Igen. Igen. Nem, alternatívát járó. Igen, így. És akkor így eljutunk a másik ajtóhoz, ahol meg a robbanószert fogjuk használni, és így, ha minden igaz, abszolút mindenki rendben, biztonságban van. I'll release the things in those cages as well. So this is the heart of darkness. Just as menacing as I imagined it to be. Még Tarakan ötletét is tudjuk használni, ha a robbanószer nem marad meg. The NAR will track me down afterwards, but I don't care. I have reached my destination, Igor. This place is one big fucking trap and totally off grid. The only way to open it from where you are is to crash the whole system. Unless you have some explosives. The ark is just outside. Van nálunk robbanószer. I still have some of Sashko's explosives. I can put them to good use here. Igen, igen, nagyon jó, oké. Kihekkeled, első hiszem, hogy ezt csinálom, de mindent beleadok. Kinyitod az ajtót. Igen, kirobbantjuk. Úgyné. És így el van érve, hogy jelenleg senki ne halljon még meg. Az, hogy ezután mi lesz, na majd az egy érdekes kérdés. You heard the man move! The priority is to protect the lab! Damn! Looks like we'll have to fight our way out. Szóval itt lesznek. These guys are the last thing standing between me and Tatiana. I can't back down now. I'll fight my way in if I have to. I've got an idea, Igor. I know a way to turn this around. There's still some charges left. I can sneak past the soldiers and detonate the main gasoline tank. Trust me, I'm not in that much of a hurry to die, but I don't see any other choice. Más valaki, más ötlet? This sucks big time balls. I wish we had someone inside who could get those assholes to look the other way. Bárcsak lenne valaki, someone inside.
To look the other way. Kozlov tábornokra gondol? Ha életben hagyjuk Kozlov tábornokot, akkor itt lehet változtathatnánk. Ha beverekedem magamat, akkor Olivier fog meghalni. Olivier. Ha felrobbantom az üzemanyag tartályokat, Olga. Próbáljuk meg. There's no other choice. Biztos vagyok benne, hogy Olivier meg fog halni. There's blood on your hands, Igor. You didn't prepare well enough. Your companion's demise is on you alone, Igor. This could have been prevented if you'd have prepared better. Nem szerintem ez a pillanat nem lett volna megoldható. Olivier! No! Olivier! Damn it! NAR will pay dearly for that. Honnan lősz? Olivier! We have to help him! He's beyond help anymore. We need to keep going. Én morcos vagyok, viszont most már nem indítom újra. Én viszont felszedjük a cuccaikat, hogyha esetleg meghalnék mégis valahogy később. Amúgy nagyjából Olivier egy ponton túl már olyan felesleges volt, hogy velem mászkál. És mi van, ha két embert hozok? Tudjátok? Ezen gondolkodom. Mi van, ha két embert hozok? Akkor két ember tud meghalni, hogy utána keresztül lőjem magam, és aztán ne legyen semmi. Vagy, ha nem hozok magammal senkit, akkor lehet, hogy instant engem ölnek meg? Ez egy érdekes kérdés, jó? Veszünk ilyen nyugtató cuccokat, mert az van lemenve igazából csak. Mindegy, most már idáig eljutottunk. Akkor most már nem állunk meg. Most már addig nem állunk meg, ameddig ténylegesen nem kapunk ki. Finally. Well, Professor. I knew she was... Igor, my love. My child. It's been so very long. But it's finally you. My child. Azt mondta, hogy gyermekem. You know it in your heart, my love. I've been calling out to you for all these years, and you answered. But how? You shouldn't be here. It's a mistake. You'll only bring great misery on us all. My poor little boy. All of us together, finally. Release me, my love. Free me. What did you call me? I don't understand. What can I do? There's nothing you can't do. You have to end this. Both of us. We're a mistake. An abomination. Close the portal. Destroy the connection. What connection? The connection is the strongest force in the universe. It cannot be destroyed. It has to be completed. It is our destiny. Két különböző dolgot akarnak. Find it, my love. It is waiting for you. Find what? No more waiting. Please, can't you just let me die? I can't take any more. Tanya? Go. Die. Fade. Portal. Tatiana, are you still there? Boris, help. Die. Igor. I don't understand. Oh, fuck. Én is értem. Chernobylite. What do I do? Oh, fuck, I need to figure this out. Meglőttem. Ja, arra gondoltam, hogy lehet, hogy ki kéne végezni, és akkor a probléma megoldódna, de úgy tűnik, hogy ez így nem megoldás még. Be a reaktorhoz. De zavar, hogy Olivier meghal, de döntenem kellett, hogy vagy Olga, vagy Olivier. You took your time, Igor. Cut the crap. It's time you gave me some answers. Yes, we'll get to that. But since this is our last meeting, I want to ask you a question first.
Fine, just make it quick. What do you really hope to achieve, Igor? Eleinte úgy érzem, hogy azért kezdtük el ezt az egész hadjáratot jóformán, hogy megmentsük Tatjánát. De úgy érzem, hogy egy ponton túl átment abba, hogy ezt a Csernobylitot meg kell semmisíteni. Chernobylite is the cause of all this. I have to destroy it once and for all. You may find this surprising, but our goals are actually aligned. How's that? We were both going after the same thing, but this whole time we've been chasing someone else's agenda without knowing it. Chernobylite's agenda. Come on, man. I've come too far to be fed a line of bullshit. Let's start from the beginning. Do you know who I am? Igen. Boris I az. sure do, Boris. You were my closest friend until you decided to betray me, to take Tatyana from me. Boris is dead. I killed him on that fateful night, April 26th, 1986, and took his identity. Good riddance. He was a treacherous piece of shit. You took his? Ő én vagyok. The more important question, the question you somehow failed to ask yourself all this time is, who are you? Because you're not Professor Igor Kiminyuk. You never were. I am Igor Kiminyuk. I only changed my name to protect you and your mother. Protect me? How? By trying to kill me at every turn? If I wanted to kill you, Mi vagyunk Tatjánának a gyereke. Will you quit talking in fucking riddles? The truth is hard to swallow, I know. It was hard for me too. Nem. Te én vagy. Nem értem. Isn't your fiancée. She's mine. Everything you know about her, everything you remember, none of it is yours. You're living someone else's life. My life. You are my clone, sort of. You got my body, my brain, my skills, and most importantly, my memories from before the Chernobyl disaster. What are you saying? How is that even possible? Tatyana was sterile. That was our personal tragedy. But when Semenov imprisoned her after the Duga fiasco, she fell pregnant. At first, I thought Boris was the father, and I was angry with her. But that was another of Semenov's lies. He needed me to stay on the project and study Chernobylite, so he injected Tanya with the nano solution. What happened next was, I don't know what to call it, an immaculate conception. She gave birth to a boy, you. You grew much more quickly than other kids, but your mind didn't seem to follow. It was different somehow. The Chernobylite no doubt affected you in unpredictable ways. I never really considered you my son. It scared the shit out of me. I didn't know what to do with you. But it was obvious that Semenov would incorporate you into his experiments. Or maybe cut you open and rummage around inside. Until one night, Tanya, your mother, communicated with me telepathically, even though her body was in a coma. She pleaded with me to release you into the woods. And that's what I did. You're saying Tatyana's child, who you released in the woods in 1990? But that's impossible. Impossible! I don't remember any of this. Of course you don't. You looked like a teenager, but had the mind of a small child. I remember giving you a sweater that Tatyana knitted for me. The night was so cold. It had my name on it. The sweater? I had it in the camp. I was imprisoned and... Yes, it could have been a trigger. Your mind somehow began to rebuild itself. Why in my image? I can only guess. Wow, ez erős. Constructed from Tatyana's desires, from her expectations of a child. Funny how I called it pseudoscience. I suspect the process was somehow facilitated by the Chernobylite. But she's been calling me this whole time. She wanted me here. I'm afraid you were bamboozled, my poor boy. We all were. It wasn't Tanya who called you here, but it. Chernobylite? But the images, the voices. They felt so real, I know.
Your mother was your biggest weakness, and the entity exploited that. It wanted you here. It has plans for you, you see, and I cannot allow it to succeed. Someone sent me a photo of Tatiana and the piece of Chernobylite. Those weren't hallucinations. They were real. I couldn't have constructed my portal gun without them. Oh, that. It was that bastard Semenov, of course. He wanted to bring you here as well. He never got over it when you vanished. Not that it matters now. I really hoped you would stay away. But it's too late now. I can't allow you to interact with the entity in any way. Only one of us is leaving this room alive. Ó, miért? Wait, can't we talk it over? We just did. Goodbye, son. Igor. I wish there was another way. És le fog lőni. Wow. Jesus Christ. Ez aztán fight lesz itt a javából. Nem is sebzek neki olyan sokat, hogy azt mondjam, mondjuk 3 csíkja van. Még nem teleportál közvetlen mögém, addig rendben vagyok, bár egy idő után el fog fogyni ez a fajta lőszerem. Látok, milyen fegyvereink vannak még? Ja, elvesztettem az AK-t, nagyon jó. De nagyon jó lesz ez. Nincs AK és nincs izé. Számítottam rá, hogy egyébként egy ilyen harc lesz, de megmondom őszintén, nem gondoltam volna, hogy ilyen keveseket sebzek. Hogy használjuk ezeket a gyógyszereket, ameddig van rá lehetőség. Tele vagyunk egy csomó puskalőszerrel, csak nem éppen olyannal, amit használhatnánk, mert nincs AK nálam. Oké, itt most elég sokat belevittünk. Oké, most már megvan az életének egy része. Próbáljuk meg egy izével? Revolverrel, ott rengeteg lőszerem van még. Nem akarsz ide lekerülni valahova? Ez micsoda egyáltalán? Azt mondja, hogy I won't let you hurt her. Érdekes, most el akarja pusztítani, vagy nem akarja elpusztítani? Oké, szerintem eleget tudunk sebezni ezzel. Ez nem jó. Még egy lövésünk van. Oké. Ennyit a izéből. Remélem elég lőszerünk marad a revolverben. Tudtam, hogy el kéne készíteni az alkát. Fekete Stalker 3. fázis. Megjelent mögöttünk. Nem tudtam, hogy ott van. Az elég gyorsan meghalt, elég csak eltalálnunk.
won't do the same for you. Why did you have to come here and complicate things? Give up already. I promise to make it quick for Tatjana's sake. Na, nem akarsz lekerülni újra elém? Ó, jeez már! Ez kell nekünk. Meg kell nekünk egy ilyen. Come on, show me the new and improved Igor Kiminyak. You're making this too easy, son. Valamiért megakadtam és nem tudtam mozogni. Ó, hogy nem vagy újra töltve. Most kicsit sajnálom, hogy nem fejlesztettük ki azt, hogy a revolver többet sebezzem. Ez a pszichénket lejjebb vitte? Ez nem azt csinálja, hogy... Ja nem, ez radioaktivitás csökkent. Á! Ez az alkohol! Gyere szépen! Hát ide kell azért az alkohol, úgy érzem. Au! Nem baj, még egy ilyet beveszünk. Mondom, beveszünk még egy ilyet. Folyadék, lövedék. Szereztünk ilyen sugárfegyverbe lövedéket. Júj! Itt hárman tudnak lekerülni, ez nem jó nekünk az a pozíció. Ez a pozíció egész jó volt. Nincs élete. Jó, oké, egy átvezető. Mi van, ha nem lövöm le? Lili azt akarja a játék, hogy lelőjük. Mi van, ha nem lövöm le? Azt hittem leestünk és ő is megdöglik. Ez egy olyan befejezés, ahol mindketten meghalunk. Olivier? What? You should be dead. Yeah, I've been getting that a lot lately. Look familiar? Where did you get that from? Where else? I took it from you. From your cold, dead hands, Igor. What? Ez egy többségű paradoxon. In a reality where you fucked up, my friend. From one of the many worlds bearing the brunt of your failures. Are you saying that you come from a different... that you're from... This is hell. You have no idea. Where are you going? Back to my screwed up world, of course. You know me. I'd prefer to die fighting. Wait! Don't waste the chance I've given you, Igor. Finish the job. Ezzel elégedett vagyok. Igen, úgy érzem egyébként, ha a döntésbe beleszólása lett volna Oliviernek, akkor inkább őt választotta volna. Close the portal. Cut the connection. Deny this thing away into our world.
son. Please. It will kill her. It will kill the love of my life. Of our life. Please. There's another way. Just let me go. I've suffered long enough. You can do this, son. You can be the man I could not. Be the better version of me. Go through the portal and face this thing. Undo the harm we both caused Tanya. No, do not do this. Kill me. Just kill me, please. Finish it. Nem. It needs to be end. Be kell fejeznünk. Tehát ha átlépünk és nem sikerül, akkor semmi nem állítja meg a Chernobylite-ot. A Chernobylite-et. It's time to end this once and for all. If anyone can hear me, run as far from here as you can. Everyone, run like hell. Jó, és mi is futunk. Jó, mi is futunk. Merre futunk? Erre? Ez nem volt egyértelmű nekem, hogy nekünk most ki kell menekülni. Azt hittem, hogy mi így kb. Elfogadtuk, hogy meghalunk itt. Szerintem nagyjából eddig fogunk kijutni. Tatjana. Thank you for showing me the way. I won't waste this, I promise. Goodbye. You can rest now. The protagonist never explained to his comrades exactly what happened at the power plant, but he came out changed. És megint fel fog robbanni az egész. The Chernobylite vanished entirely. The zone is now free of it. Egyelőre úgy tűnik, hogy a jó döntést hoztuk. Igor stalkers drove off the remaining NAR troops and even convinced a few of them to join the cause. Now they're working together for the good of the Samoshels, tracking down the few remaining monsters still roaming the area. Olivier never had the chance to change his own past and prevent the ambush that wiped out his team. His obsession almost steered him down the dark path of treachery, but in the end, he redeemed himself by helping Igor with his mission. Even though it cost him his life, because he had been a part of something bigger than himself, he was at peace in his final moments. Sajnálom, Igor. In spite of his flaws, Olivier will always be remembered in the zone for his courage and grit. For this haunted place will always be a monument to broken heroes with a twisted past. Itt szerintem több ember is meghalhatott volna. Mikhail's life was always full of violence. He was the angriest, most obnoxious man Igor had ever known, but he was also unfailingly honest, both with himself and others. Mikhail's thirst to avenge his murdered friends was his main driving force, but working with Igor and the others eventually made him appreciate the kinder aspects of life. Kozlov tábornokot életben hagyhattuk volna amúgy. In spite of his rough manner and the darkness inside him, Igor came to like the neurotic stalker, and by the end considered him a true colleague. Szerintem ez a kapcsolataink alapján változik. Mikhail decided to remain in the zone and join the others in protecting their shared home. Tarakan's fight against the Rat King has reached an end. Having barely survived the zone, he realized his time was up. Now, someone else must carry the torch and defeat the evil lurking in the power plant. But Tarakan wasn't worried. After all, he had prepared Igor and others well. Tarakan's true identity was never discovered. Was he a madman, a saint, a spy? Kiderülhetett volna a valódi személyazonossága. De a játékban annyi minden van.
But one thing is certain. The old man was a true child of Pripyat. His restless soul will forever wander its marshes and woods. When all was said and done, Olga's thoughts went to her mother and the Samoshils. She had joined Igor in his mission because she knew what it meant to live with a hole inside you, a hole left by the departed. As a troubled teenager in Minsk, she'd never planned to become a freedom fighter or martyr, but sometimes we encounter the person who will change our destiny at just the right moment. Life is unpredictable that way. Olga decided to continue serving as the huntress and ranger of Pripyat's forests, striking fear into the hearts of anyone who wished harm upon her people. Igen, gondoltam, hogy visszamegy a népéhez. Like so many before him, General Kozlov made the wrong choices while chasing a dream of the good life. War taught him about the cruelty and inevitability of loss, leaving him indifferent to human suffering. Őt nem változtattuk meg, mert kivégeztük. Életben hagyhattam volna. His experiences made him strong, but also blind to the serendipitous moments which could have placed his life on a different trajectory. And so his death was as empty as his life. General Kozlov spent his final moments consumed with bitterness. If I only had another chance, he said to himself. Alas, that is a privilege afforded to very few. Az helyzet lehetne jobb befejezésünk egyébként, de azt hiszem pont... eventually got him killed. He was a brilliant scientist, but could never come to terms with the collapse of the Soviet Union. Szerintem pont, hogy ez a valódi érzete ennek a befejezésnek. Not a devout communist, Semenov could not stomach the chaotic aftermath, for it reflected the emptiness of his own heart. And so he chased his green Chernobylite dream, hoping his experiments would usher in a new world order. In reality, what he sought was to fill the gaping void in his own soul. In the end, everything he thought he had achieved disintegrated into nothing. He died, and NAR dissolved. Most of its mercenaries wiped out by either the Shadows or the Samoshils. All that remains of NAR in the zone are the empty barracks and derelict labs, stark reminders of a misguided ambition based on human misery. Tehát vannak pozitív meg negatív része is a befejezésnek. Olivier, a Kozlov tábornok, Mihály valamilyen szinten. A Kozlov tábornokot elengedjük ott, annak lett volna még egy eseménye, és akkor Olivier nem hal meg. És akkor úgy lehetett volna jobb a befejezés. Nem tudom, hogy Sáska akkor velünk marad-e. Mihály kevésbé szeretett volna minket, szóval lehet nem csatlakozik hozzánk, de Olivier életét megmentjük. De ja, ennyi, végigjátszottuk srácok a Chernobylite-ot, remélem itt voltatok velem néhányan, illetve aki végignézte a sorozatot, megkövette, az hagyjon egy kommentet, mert hogy mondjam, az ilyen számok, amikor az ilyen a nézettségi számok, azok csak azok, egy számok. Egészen addig az ember nem érzi azt, hogy ténylegesen nézik, ameddig nem jönnek kommentek. Szóval ja, hagyjatok egy lájkot, egy kommentet esetleg, hogyha nem nagy kérés. És írjátok le a véleményeteket, hogy végül is milyen befejezést hoztunk. Ha belegondoltok, most Olivier visszajövetelével megtudtuk azt, hogy az összes alkalom, amikor visszamentünk, az egy másik idősíkba mentünk bele. Visszaküldtük magunkat, és azt az idősíkot, amelyik tönkrement, azt hagytuk menni tönkre továbbra is. Tehát az megmaradt. És Olivier is mondta úgy ugye, hogy ezt ne basszuk már el. Ami azt jelenti, hogy igazából ennek az egésznek semmi értelme, hogyha a Rick és Morty-s gondolkodásmódot követjük, mert mindenből végtelen van és végtelen lehetőség, szóval semminek semmi értelme. Na jó, ja, ez... Végeredményében azt kell mondjam, tetszett a játék. Kifejezetten tetszett, nem volt rossz. Ja. A legközelebbi videóig. Sziasztok!